akkor kezdődjék az első menet. Hajrá, Dobos! Sok szeretettel köszöntöm a kedves nézőket. Gula Ferenc vagyok innen a Dabasi Oborénából. Ma este ismét NB1-es férfi kézilabda mérkőzés a Dabas Televízió képernyőjén és élőben a Dabas Televízió YouTube csatornáján. Az NB1-es férfi kézilabda bajnokság negyedik fordulójában Dabas Pikszeged mérkőzés rendeznek. A hazai dabasiak kezdték meg a találkozót piros felsőben és fekete nadrágban. A vendég a magyar bajnok Pikszeged csapata, pedig a világos ég sötétkék csíkos szerelésében. A dabasiak kezdik tehát a találkozót. És nézzük, lesz-e lövési helyzet. Passzívat jeleznek a játékvezetők. Zlatko Horváth bejutatja Szőlősire, akinek hiatalizzák a fejére. A mezét megszerzi a találkozó első találkozóját, és ki is harcol egy kétperces kiállítás rögtön Matej Gabernek. 50 másodperc telt el, előnyben a Dabas, és emberhátrányban a Szeged. Nézzük gyorsan a kezdőcsapatokat, a vendég szegediekkel kezdjünk, a kapuban Alilovics, aki így most a kiállítás mellett leült a padra. Baszlen Blonc, bal átlövőben Szita, irányítóban Bombács, jobb átlövőben Tönnézen, jobb szélen Radivojevic, a beállóban Bánhidi, és hát a védekezésben lévő Gaber nagy valószínűséggel Radivojevic-sel cserélt volna a támadás védekezésben, ezt most így Alilovics fogja megtenni. A dabasiak kapujában Pallag, bal szélen védekezik Tarabokja, bal kettőben Szőlősi, középen a 2-3-as Koller és Garajszki, jobb kettőben Ács, jobb szélen pedig Zlatko Horváth, ez tehát a védekező felállás, és ember hátrányból is eredmény. És akkor, ahogy azt várhatjuk, kettős csere, Koller és Garajszki le, Katona és Zdolik be. Támadó felállásban, tehát Tarabokja lesz az irányító, Zdolik a bal átlövő, Katona a bal szélső, Zlatko Horváth a jobb átlövő, Ács Tamás a jobb szélső, Szőlősi Szabolcs a beálló. Nagyon örömteli hírt kaptunk a héten, miszerint Szőlősi Szabolcs újra tagja a magyar válogatott keretének, és meghívót kapott a soron következő két válogatott mérkőzésre. Ezúton is szívből gratulálunk Szőlősi Szabinak, természetesen a szegedi oldalon és a megszokott válogatott játékosok Mikler, Szita és Bánhidi. Rosta Mikit ezúttal nem találtuk a magyar felnőtt válogatott keretében. Zlatko Horváth elhibázott lövése után most már a vezetésért támadhat a Szeged. Tönnézen pattintja Koller lábára a labdát, fel is emeli a dabasi játékos a kezét, elismerve a szabálytalanságot. És egy gyors törlés kell a labdám. 20 másodperc van még hátra Gaber kiállításából. Meglátjuk, mi a terve a szegedieknek. Lepörgetik-e az órát, vagy ettől függetlenül is a gyors támadás befejezésre törekednek. Nem jön ez a labda a törlés után sem, úgyhogy a játékvezetők előveszik a cserelabdát. A találkozót egyébként a Hé Ádám, Kónya Balázs, Krisztián bírópáros vezeti. És ahogy említettem, ez tehát a negyedik forduló mérkőzése. Az elmúlt három fordulóban ellentétes utat járt be a két csapat. A szegediek mindhárom bajnokiukat megnyerték, a Dabas viszont sajnos az eddigi három bajnokiát elveszítette. Viszont tehát egy nagyon nehéz sorsolással indul a dabasi csapatnak az idei szezon, hiszen a Telekom Veszprém ellen hazai pályán, majd a Ferencváros és a Gyöngyös ellen idegenben kellett pályára lépniük, és most pedig a Pikszegedet fogadják. Ebből a legszorosabb mérkőzés a elmúlt hétvégén a gyöngyösi találkozó volt, idegenben mindössze egy góllal kaptak ki a dabasi fiúk, miközben Szita góljával megszerzi a vezetést a Szeged, 2-1 az állás 3 perc játék után. Tehát ott volt múlt héten a legközelebb a Dabas a pontszerzéshez, ez a mai találkozó inkább ismételten egy gyakorlás segítő, felkészülés segítő mérkőzés, és utána a jövő héten már Fehérvár Veszprém otthonában mindenképpen az első pontok megszerzése lesz majd a cél. A Szeged pedig értelemszerűen minden ilyen mérkőzésen készíti elő magát minél eredményesebb BL szereplésre. Zlatko Horváth találatával közben egyenlít a Dabas, és természetesen a magyar bajnokságban is a címvédés a célja a kék-fehéreknek.
2-2, a negyedik percben eddig próbál közel maradni Dabas a Szegedhez. Szita, Bombács, tönézem, Bombács, Szita üresen a szélen, de nem ő kapja, tönézem bejátsza Bánhidinek, Bánhidi két embert is leráz, aztán Horváth időben lépett oda segíteni, csak szegedi szabaddobás következhet. Bombács, Szita, Bánhidi, remek összjáték, és a hosszú sarokban a labda. 27-essel Bánhidi Bence. Bánhidi Bence is feliratkozik a góllövő listára. Öt perc telt el eddig a találkozóból, 3-2-re vezet a Big Szeged. Szőlősi jön fel labdáért. Tarabokhia. Zlatko. És egy eladott labda, amivel Blonc teljesen egyedül lőhet Zitzert. És meg is teszi a vendégek norvég játékosa. Ezekre figyelni kell. Pontosabb támadás befejezés szükségeltetik. Eddig is könnyen fejezte be a támadásait is Szeged, de tegyük még egyszerűbbé a vendégek dolgát. Zdolik, Terebokhia, Zdolik, kettő sánc, Halilovicshoz csorog a labda, a Bacs pedig már Tönézent hoz a játékba. Tönézen. Aztán lehetett volna csipni ezt a labdát, de Bombács egy gyönyörű megoldással alulról húzta fel Pallag feje fölé a labdát. Az első két gólos játékos a mérkőzésen, a vendégek irányítója Deán Bombács. 5-2 ezzel az állás a Szeged javára. Terebokhia. Horváth. Szőlő sikerült a földre, és Bombács kap egy sárgalapos figyelmeztetés. 44-es Dejan Bombács. Horváth, Tarabokhia, gyönyörűen Halilovic lába között megjövő a harmadik dabasi találatot. Rendkívül gyorsan válaszol a Szeged, Bánhidi is. Két gólos már a találkozón. Horváth, egy kínai, Terebokhia nem ugrott érte, Bombács dobta vissza a mezőnybe, Szita, Bombács növelte a tempót, de utána inkább mutatja, hogy álljon meg a csapat. Bombács jó kifele a csel, majd a passz Tönézennek, aki előtti Zitzer. És gólszerzés. Tönézen szerezte tehát a hetedik szegedi találatot. És hamar elkezdte növelni előnyét a magyar bajnok Pik Szeged.
Horváth. Szőlősi csinált helyet, lehet, hogy szabálytalanul is Gaberen szemben. Zlatko Horváth minden esetre köszönte a lehetőséget. Ő az első duplázó Dabas oldalon. Tönézen. Szita. Bánhidi gyönyörűen forgott le Garajszkiról, de Pallag ezúttal a lövésének útját állta. Tarabokhia test mellett, egy újabb jó lövés. Látko Horváth után Tarabokhia is megszerzi a második találatát Dabas oldalon. Két gyors gólral 7-5-re zárkozik a Dabas, de Szita már is válaszol. Szita Zoltán. Szegedi oldalon nincs egyébként a keretben Bodó Richárd, akit előzetesen még a találkozó előtt láthattuk az összeállításban. Reméljük, semmilyen komoly probléma nem hátráltatja az ő mai pályára lépését. Dabas oldalon pedig Laurinec Balázs az, aki hiányzik a mai meccskeretből. Balázsnak a bokáján volt egy kisebb sérülés, ami miatt inkább nem kockáztatták meg az ő mai játékát. Belenyúltak Zolik passzába, így marad a labda Dabasi oldalon. Tarabokhia, Zolik be tud ugrani, és a hosszúba be is fér a labdája. 71-es, 92-es számba, Zolik Bence! Tönézen. De újabb, újra itt lett volna a gyors szegedi helyzetbe kerülés. Pallag szerencsére védett, az indítás pedig pontos volt Ács kezébe, aki gólra váltja az ittszert. Remek indítás volt. És így a 11. perc végén már csak egy gól a Pik Szeged előnye. 8-7 a találkozó állása a vendégek javára. Ezúttal azonban sikeres a szegedi támadás befejezés, Bánhidi Bence eredményes újra beállóból. Zdolik, szőlősítő jött a válasz, a másik oldalon is meg is van. Szőlősi Szabó! Elkezdtek potyogni a gólok mindkét oldalon, 12 perc játék sem telt még el, de már is 17 gólt láthatott a nézőközönség, aki itt van ma velünk az Obó Arénában. Tönézem. Ott nem tudja bevinni. Ács szabálytalankodott vele szemben. Blond fut be a bal szélről. Bombács. Ezúttal lövés. Próbálkozott Pallag, azonban hárította. Orrel viszi fel a labdát. Várja a társakat segíteni. És mivel így egy kicsit megakadt a támadás üteme, cserélnek a dabasiak. De ez gyorsan kihasználja Zlatko Horváth, hogy közben a Szeged is megpróbált cserélni. Ezzel pedig kiegyenlít a dabasi csapat, 9-9 az állás a 13. percben, és az első szegedi csere az eddigi támadás védekezéses felállás helyett. Most már Tönnézen után jobb átlövőben 41-esek García Díja a pályán. A dabasiaknál is többen melegítenek a kispad mögött, ott is várhatóan jönnek majd a cserék, Garajszki majdnem lehalászta Bombács labdáját, itt csak a bejátszás sikerült megakadályoznia, és a második passz pedig pontatlan, Zlatko Horváth passzol, Katona pedig ezt végig kell, hogy vigye, be is ugrik Katona, és gyönyörűen bepatintja Halilovic lába alatt, visszaveszi a vezetést a Dabas, és Juan Carlos Pastor ki is kéri az idejét a 14. perc közepén, 10-9-es mérkőzés állásnál.
Folytatódik tehát a találkozó a szegedi időkérés után, 10-9-es Dabasi előny a 14. perc közepén. Bombács. Blonc kapja a labdát kint a szélen, és gyönyörűen pörgeti el Palla feje fölött. 71-es számmal Alexander Blonc. Dabasi oldalon pedig pályán 9-essel Bálint Bence, ő kapja épp a labdát. Tarabokja kap tehát egy kis pihenőt, és Bálint érkezett be irányító pozícióba. Szegédi oldalon egyébként nem volt csere az időkérés után, úgyhogy mindenképpen megvan a fix mérkőzés taktika, inkább csak az eddig látott játékot kritizálhatta Juan Carlos Párdaszester. Zdolik! A gólszerző! 92-es Zdolik Bence! Ács elő, mellette Bánhidi könnyen kap labdát, és hiába lépett oda Szöllősi, az már későn történt meg. Sárga lap. Szöllősi Szabolcs. Ács Tamás. És Ács kap még egy sárgalapos figyelmeztetést is, nem a besegítő Szöllősi, de végül Ács lett büntetve. Az első 7 méteres a találkozón Radivojevic lövi Pallagnak, de Pallag megfogja. Nem sikerült tehát egalizálni a Szegednek, marad az egy gólos Dabasi előny. Bálint. És Fekete Bálint is a pályán, jobb átlövőben. Forgatja tehát a csapatot Tomori Győző. Zdolik, ott van megint a helyzet, leütközték a levegőbe, de mehet tovább. Hiába reklamál Zdolik, vissza kellene így futni. Jön már a szegedi kott, Bombács Garcendia, de pontatlan a passz kifelé. Dabasi bedobással folytatódik a mérkőzés. Koller, Fekete. Koller, Zdolik, újra próbálkozhat, de nem, ezúttal a passz választja. Koller. Remek bejátszás Szöllősinek, újabb beálló gól Szöllősi Szabolcstól, 2-vel vezet a Dabas. Már kezdett úgy látszani 7-8 perc magasságában, hogy nagyon hamar elhúz a Szeged, Bánhidit tartja meg Garajszki. De van tartása a dabasi fiúknak, visszajöttek a meccsbe, és most pedig 2 góllal vezetnek. Láthattuk ezt a Ferencváros és a Veszprém elleni mérkőzéseken is, hogy az erősebb ellenféle szemben is jól tartja magát a dabasi csapat. A Fradi ellen volt egy 10 perces rövid zárlat, ott igazándiból az abban az időszakban megszerzett előnyét tartotta meg a végéig a Fradi. A Veszprém pedig már fokozatosan növelte az eredményt. Egy olyan 20 percig azért méltó vetélytársa volt a dabasi csapat. És ez most így látszik a Szeged ellen is. Bánhidi, ez a lövése már természetesen gól. Nem csak a dabasi védők, világviszonylatban sem sok védő képes megtartani Bánhidi Bencét. Nem csoda, hogy már a negyedik találatát szerzi a szegediek beállója. Fekete. Bálint. Zdolik. Ács hútba a jobb szélről. Bálint. Fekete, és úgy látszik, nagyon ülnek ma ezek a test mellé lelőtt oldalról, alulról elengedett labdák. Fekete Bálint is így eredményes. 13-11 és kapus cserél a Szeged. Nem nagyon találkozott az elmúlt percekben Alilovics labdával, és összességében sem volt olyan hatalmas nagy védése, úgyhogy a 18. percben Mikler foglalja el a helyet a szegedi kapuban. Bombács, Szita, Blonc fut be ismét, Garcendia,
Szitával a váltás, Bombács, Koller lép ki rá, de így is meg tudta játszani jobb szélen Radivojevicet. Bombács és Radivojevic is megszerzi első találatát a mai mérkőzésen, 13-12 ezzel a találkozó állása. Szőlősi húzta hátulról Szita, de a játékvezető azt mondta, hogy mehet tovább. Ki kell igyekezni visszafelé. Szita fekete lábára pattintja a labdát. Ez pont elég arra, hogy visszarendeződjenek a dobosiak. Garciendia. Szita ezúttal középen. És elkezd melegíteni Frimmel, Martins és Rosta is a szegedi pad mögött. Garciendia kiesik a kezével a labda, de kap egy szabad dobást a szegediek jobb átlevője. Bombács. Nagyon kereste Bánhidit. Utólag befújt lökés miatti szabálytalanság és két perc. Garajszkit állítják ki. Garajszki Gábor, Gabcsi. Ez az első kiállítás dobosi oldalom. És akkor egy csere már meg is történt a szegediek részéről. Rosta Miklós a pályán 45-ös számmal Bánhidi helyett. Szita, Pallag megfogja az átlövést. Pallag Péter! Marad ezzel akkor a dabasi vezetés. Pallag pedig le is futott a remek védése után, hogy ember hátrányban, és 6 mezőnyjátékossal tudjon támadni a dabasi csapat. Bálint Bence helyet cserél, Dolik Bencével. Szőlősi, Fekete, Bálint, Fekete, kell egy falt, ezt most meg is kapja Fekete, és Tomori Győző is kikéri az idejét. Öröm ezt kimondani, egy gólos vezetésnél a 21. percben, tehát Dabas, Pixeget 13-12. Megvolt tehát az eligazítás dabasi oldalon is. És biztosan Juan Carlos Pásztor is hasznosan tudta kitölteni ezt az egy percet. Nézzük akkor tehát. A dabasi támadás Dolik, blokkolják a lövését. Mikler pedig célba veszi az üres kaput. De a kapufáról visszapattan. Kisegítette tehát a kapufa Pallag Pétert, nem jött időben a segítség. És Pallag csak később tudott elindulni a kapujába. Bálint, Zdolik, Fekete, Bálint remekül tör be, és belül védekezett vele szemben Garciendia, lehet, hogy Gaber is belül volt, így dabasi 7 méteres következhet. Yeah.
7 méteresre érkezik vissza Zlatko Horvát. És addig a szegediek végrehajtják a cseréket, Blonc helyett Frimmel, Szita helyett pedig Martins a pályán. Az első Dabaszi 7-es nem maradt ki, Zlatko Horvát eredményes. Bánhidihez hasonlóan ő is most már 4 gólos a mérkőzésen, és ezzel újra 2-vel vezet a Dabas a 23. perc legelején. Martins, Bombács, Garciendia, Martins, Karaszki lábát érte a labda, ment volna a bejátszás már Rostának. Martins, jó a csal kifelé, és egy egyértelmű 7 méteres, ráadásul még egy 2 perces kiállítást fog kapni majd Fekete. 2 perces kiállítás, 15-ös számot Fekete Bálint. Fekete Bálint a kiállított tehát Dabasi oldalon. És Frimmel ezúttal az ítélet végrehajtó, vele szemben továbbra is Pallag. És ezt nem sikerül védenie Pallag Péternek. Sebastian Frimmel tehát 7 méteresből iratkozik fel a góllövő listára. Fekete kiállítási miatt jön vissza a pályára Zlatko Horvát. Katona kap labdát, Bálint, Horvát, Szőlős is feljön a falból. Zdolik. Lassan passzív lesz a helyzet, Zdolik harcol ki szabad dobást. És fel is emelték a játékvezetők a kezüket, úgyhogy lehet, hogy jó lenne, ha valaki lefutna a Dabasi oldalról. Katona már el is indul. Zdolik messziről nem vállalja el, ez volt az utolsó passz, Zlatko Horvát lövését pedig könnyedén blokkolják, így viszont vissza tudnak rendeződni a dabasiak. Ettől függetlenül is gyorsan végigpörgeti a labdát a Szeged és jobb szélről Bogdan Radivojevic eredményes. Visszajön irányítóba Tarabokhia. Kell egy kicsit nagyobb határozottság. Legalább próbáljuk meg a szünetig tartani ezt a szoros állást. Akár a döntetlen eredményt is. 14-14 most az állás, 5,5 perc van még hátra a szünetig. Horváth. Tarabokhia. Zdolik. Tarabokhia. És letelt a dabosi kiállítás. Pallag visszatérhet a kapujába. Zdolik. Horváth. Tarabokhia. Bemegy Frimmel mellett, és megint jó a lábközi pattintott lövés. Tarabokhiának a harmadik találata volt ez. Pásztor mester idegesen járkál a szegedi kispad előtt. Nem így képzelte el előzetesen biztosan ezt a mai mérkőzést. Frimmel, Bombács, Garciendia, Martins, Garajszki próbálja megállítani, sikerül is neki. Passzív a Szeged. Martins megvan kifele a csel, de az oldal hálónak pattint. Pallag, Peter, Péterna.
Zdolik középen, ő fogja indítani a mozgást. Zdolik, Gaber löki el. Zdolik. Garajszki, Tarabokhia, horvát. Tarabokhia, Garajszki megkapja, és egy újabb gól. 7-6 elleni játékból eredményes a dabasi csapat. Remek húzás volt ez Tomori győzőtől. Bejött a 7-6 elleni játék. Garciandia és Müller Rostához tiszta zicserben jut a labda. Bele sípolnak a játékvezetők. 2 góllal vezet a Dabas, 3 perc van hátra a szünetig. Garciandia, Martins. Ezúttal jól bepattintott labda, Rosta pedig Rossz eredményes. 45-ös számmal Rosta Miklós. Horváth. Tarabokhia. Zdolik. Horváth, Tarabokhia nem tud beugrani Garciandia mellett, így pedig figyelni kell. Horváth, megvan a gól, kellene a csere. Zlatko Horváth! És sikerül visszarendeződni, megint egy eredményes támadás 7-6 elleni játékból. És Garajszkit állítják ki, mert betakarta Martinst. Amikor Zolikot két kézzel lőtték a levegőbe, mehetett tovább. Ez is szabálytalanság volt, de 2 percet nem ért. Ez a harmadik kiállítás Dabasi oldalon, sajnos Garajszkinak pedig a második. Nagyon nem lenne jó őt korán elveszíteni. Bombács! Senki nem ér hozzá, de kap egy hetest, Dán Bombács. Bemutatta a paszt, látta, hogy senki nincs előtte, így kapu felé ugrott Bombács. Minden esetre Frimmel, tehát akkor a második 7 méteresehez állhat oda. És ezt is eredményesen lövi. Utolsó perc. Az első félidőben Pallag megint lefut, de most nem tud 7-6 ellen játékot előhozni a Dabas. Mivel Garajszki kiállítása miatt ember hátrányban játszik. Zdolik, Horváth, Tarabokhia, Horváth, Tarabokhia, Horváth, azt el lehet lőni, de a kapufáról kipattan, és így pedig teljesen üres a dabasi kapu. Frimmel kocoghat be egészen a hatosig, és 2 hétméteres után ezúttal akcióból eredményes a vendégek osztrák balszélsője. Így viszont van még 14 másodperc befejezni egy támadás lövéssel. Tarabokhia, Zdolik, azt el kell lőni. Mikler véd, és így pedig lepörögnek a hátralévő másodpercek az első félidőből. Óriási meglepetésre, Dabas Pixeged az NB1-es kézilabda bajnokság negyedik fordulójának félidejében 17-17. Most elmegyünk egy rövid szünetre, de várunk mindenkit vissza a második félidővel. Amit egy 7-6 elleni játékkal kezdenek a szegediek, ráadásul 8 másodpercig hátrányban van a Dabas, de Pallag megakadályozza ezt az ittszert. Pallag Péter! Így Garajszki vissza tud futni a dabasi védelem közepére, és a Szeged is visszaáll így akkor az emberelőnyös játékról.
Egy remek védés volt Balla Pétertől, maradt tehát így akkor a félidei döntetlen állás, még a Szeged nagyon rutinosan kihasználta volna ezt a 8 másodpercet, meg is volt az ígyszer. Pallag állta az útját a szegedi lövésnek. Blonc, Szita, Garciandia, Bánhidítől a zárás, Bombács, Garciandia, és nem ért oda segíteni Koller, Garaczki pedig nem bírt vele. Garciandia első gólja a találkozón, így újra szegedi vezetés az eredményezőn. Tarabokhia, Szita és Bánhidi közös erővel állította meg. Fut be, bal széről, Tarabokhia, Szőlősit keresi, de rossz a pattintott bejátszás, ebből pedig fordul a Szeged. Bombács, Garciandia bevezeti két ember közé, aztán le is rázza magáról a védőket, és gyors egymás utánban második találatát szerdi Imanol Garciandia. Két gyors szegedi gól, 19-17-es vendégvezetés. Dolik nem vállalt el a lövést, Szőlősi, ez így pedig már nem jutott el a labda. Tarabokhia, Horvát, Dolik. Tarabokhia ütemtelenül megvan az első dobosi gól a második játék részben. Bloncnak nem volt a legjobb labda, le a bal szélre Garciandiától, így megáll a szegedi támadás vezetés. Az új mozgás pedig Szita fogja elindítani, közben Blonc is befut. Bánhidira játszottak rá, aki háttal a kapunak eldobta a labdát, így viszont nem kap 7 méterest a Szeged, csak egy szabad dobást. Szita, Pallag pedig védi az átlövést, lehet-e indulni? Katona akár kaphatta volna a labdát, de az a teljes pályán át kellett volna dobni a Tarabokhiának azt. Lépéshibát reklamáltak a szegediek, mert mehetett tovább a játék, Tarabokhia pedig csak egy szabad dobást ér. Tarabokhia, Horvát. Szőlősi egy pillanatra szabad volt, de nem kapta a labdát. És egy passzív a dobosi támadás. Horvát, Zdolik, vissza Horváthoz, pattan a labda. Nincs már túl sok lehetőség hátra, úgyhogy Ács le is futott. Koller bejöhessen a helyére. Utolsó passz. Zdolik pedig kidobja a labdát. Az átkó Horváth már nem a kapu irányába mozgott. Nem értette meg egymást a két dobosi játékos. Szita, Koller ütközi le. Erre nagyon nagy szükség volt, mert el van tolódva a dobosi védelem. Garciandia, egy hatalmas átlövés, de Pallag ott van a rövidben. Nincs azonban most induló, és Zoli kapja a labdát. Tarabokhia. És megvárják, míg Garaczki is cserél, hogy teljes legyen a jobb szány. Horváth már belépett.
és most Ács is már a pályán. Meg volt a labdatörlés, Szőlősi végzi el a szabad dobást. Terebokja, Horváth, Dolik, Terebokja már középen. És az egy lépéshiba, el is veszik a labdát. Bombács fordulhat. Bánhidi tisztára játssza magát, és már kihagyja a helyzetet. 7 méterest kap a Szeged. Ez az első büntető a másik félidőben. Szegedi oldalon marad az eddig már kétszer eredményes ítélet végrehajtó Frimmel. Dabasi oldalon viszont kapuscsere. Palak helyett a kapuban Nagy Tibor, akit épp a PIK Szeged 23-as csapatától kapott kölcsönbe egyesületünk erre a szezonra. Edzésekről már biztos jól ismeri Frimmelt. És már nem ért hozzá a büntetőhöz. Kimarad. Ez a szegedi 7 méteres. 4 lövésből. 2 rontott büntető vendég oldalon. Így marad a 19-18-as vendégvezetés. A 7. percben járunk a második félidőben. Gáber és Garciandia kicsit nyitottabban van fent. Zdolik, Ács, Tarabokia, ott be lehet bújni, de nagyon gyenge a Cunder. A kipattanóért pedig hiába küzd Szőlősi, Gáber gyűjti be. Bombács, Szita. Bombács. Jó, csak kifelé, meg is kapja Blonc, és ott volt a hely a rövidben. 71-es. Harmadik találata Alexander Blonc-nak. Ez Dolik. Horváth. Zdolik, majd jön Ács is föl a jobb szélről. Tarabokia, ott most nincs hely. Jól zárodnak össze a szegedi védők. Szőlősi jön inkább elvégezni a szabadobást, Katona el is fut onnan. Horváth. Passzív a dabosi támadás. Dolik, akár azt lőhetné is. Lövi, de Mikler abba az oldalba várta a labdát. Ott állt, nem volt nehéz dolga. Bombács, jó a csel befelé. Az arcához kap a vendégek irányítója. Nem láttam, leütközött ez Dolikkal. Koller biztosan nem az arcához ért. Bombács, Szita, azt lőheti egyből, és gyönyörű, hosszú, felső sarkos gól. Szita Zoltán, első találata a második játék részben, összességében 3-nál jár a vendégek balátlövője. Szőlősi mezét húzta Garciandia. De Gáber kapja a 2 perces kiállítást vendég oldalon. Matej Gáber. Gabernak is ez már a második 2 perce.
véget ért a törlés. Úgy néz ki, minden rendben, és folytatódhat a találkozó, nem még Sostarisnak van egy kis dolga a szegedi kispad előtt. És akkor most útjára indulhat a labda. Terebokja bemutatja a passzcselt, 7 méteres kap a Dabas, ugyanúgy reklamálnak a szegediek, az első félidőben Bombács hasonló megmozdulásánál, amikor a Szeged kapott 7 méterest, akkor nem voltak ilyen hangosak. Véleményem szerint egyik sem volt hetes egyébként. Zlatko Horvát ezúttal is. És Miklernek is egy hetes. Tíz perc telt el a második félidőből, két gólos a szegediek előnye. Bánhidi. Cita. Bombács. Garajszki, Bombácsra átvált García Diára, remek védekezés. Blonc fut be a falba. Bombács, García Andia, pallag, egy újabb remek védés. A kapuban Palat Péter! Zolik, Horváth. Belenyúlnak a passzába, García Andia szerez labdát, teljesen üres a jobb szél, de most már Bombács sem meri elindítani, inkább szaporázza a lépteit, Szita. Vissza tudnak zárni a Dabasiak. Ebben a helyzetben most már ez is egy eredmény. Viszont kellene egy falt, mert ugye két szélsőnk védekezik. Bal egy, bal kettőben. Szita? Nem jött a falt, Szita gyorsan góllal válaszol. 19-22 ezzel az állás, a második félidő 12. percében. És egy újabb törlés szükségeltetik. Taps a törlő fiúnak! Görikém, ügyes voltál! És benne a pályán 14-essel Bognár Nándor, beállóban és 15-össel Fekete Bálint jobb átlövőben, valamint Koller is marad támadásban bent. Ő tehát most a bal átlövője a Dabasnak. Koller, Ács, Tarabokia. Nincs senki nagyon, akinek passzolni lehessen, vissza kellett állnia. Terebokja, Koller, egy beejtett labda Bognárnak, Bánhidi kitolta, csak egy szabad dobás jár, ha jobban össze tudja szedni a labdát, és be tud esetleg ugrani a két védő közé, nagyobb helyzetet tudott volna kialakítani. Koller, Gáber lábára pattant, hiába a 5. vendége szlovén beállója. És egy újabb törlés, holott földrevetődés történt. Nézzük addig gyorsan egy kicsit, hogy a mai napon milyen eredmények születtek még. Egy mérkőzés ért már véget, a Budakalász egy góllal tudta csak megverni hazapályán a budai farkasokat. A többi velünk egy időben kezdődő találkozó nagyjából ugyanígy a 35. és 45. perc között, jelen pillanatban a Balatonfüred 4 góllal vezet a Veszprém KKFT ellen. A Komló egy góllal vezet oda az a Csurgó ellen, a Neka pedig 10 találattal vezet a Cegléd ellen.
itt pedig Dabas Szeged 19-22, és marad is ez az állás. Fekete átlövését védte Mikler. Szita. Végig megy gyorsan a labda, jobb szélen pedig Radivojevic eredményesen fejez be. A harmadik találata a vendégek szerb jobb szélsőjének. Koller, Tarabakia jött középre, fekete, Koller, azt el kell lőni, blokkolják Koller lövését, de sarokdobással folytathatja majd támadását a Dabas. Fekete. Tarabokia, Koller, azt is el lehet lőni, ezt is blokkolják sajnos, viszont ez Mikler kezéből egyből Blonczéba száll. Blonz pedig ezt a helyzetet is kihasználja, 4 találatos a vendégek bal szélsője, és ezzel 5 gól a Szeged előnye, a legnagyobb különbség a találkozón, a másik félidő 14. percének a végén alakul ki eddig a pillanatig. Koller, rossz a passz, de hozzápattan vissza a labda, és utána bemegy előre, Rosta hátulról húzta vissza, és 2 percre kiáll Rosta Miklós, aki nemrég érkezett be Bánhidi helyére. Rosta Miklós. Nem kap 7 méteres a Dabas, pedig Zlatko Horváth már benn volt a pályán. Egyértelmű zicserben hátulról húzták vissza Kollert, hát azért nem jutott lövőhelyzetig, mert 2 kézzel tépték vissza a karját, de hát senki nem volt már előtte. Egy újabb érdekes játékvezetői ítélet. Fekete. Koller. Tarabokia. Koller. Elment a helyzet, újra kell a mozgás. Passzív, Katonának ott nincs hely, Koller, ezt viszont már be kell vállalni, nincs több passz, itt a vége. El is vették a játékvezetők a labdát. Mivel Rosta a kiállított, így Bánhidi jön vissza támadni. Mikler pedig addig a padon ül. Szita, Blonz, majd fut is be. Szita, Versiendia, Bánhidi nem tudta összeszedni a labdát, de kap egy szabad dobást. Ugyanaz a mozgás, Blonz már el is futott. Bombács, Gersziendia megkapja Bánhidi félkézzel. Fekete. 6-oson kívül volt. Ezért kap csak szabad dobást a Szeged. Szita, Gersziendia blokkolják a lövését. Szita, Bombács, Szita, nincs már senki a bal szélen, Szita bemegy, kapufa, Bánhidi kapja a labdát, és így szerzi a Szeged a 25. találatát. Gólszerző 27-es Bánhidi Bence. És Tomori győző időt kér a második félidő 17. percében.
véget ért tehát a második dobos időkérés is. 19-25-ös állásról folytatódik a találkozó, miből kicsivel több mint 13 perc van még hátra. És már most szeretném jelezni a kedves szurkolóknak, hogy a jövő héten idegenben, október 1-én a Fehérvár Veszprém otthonába lép pályára a dabasi csapat. És legközelebb majd október 21-én játszanak hazai pályán a NEKA ellen, ahol nagyon jó esély van a győzelem megszerzésére. Én azt gondolom, hogy az idei szezonban mutatott eddigi játék az feljogosítja a fiúkat arra, hogy egy jó szezont fussanak, és több pontot szerezzenek majd azok az ellenfelek ellen, akik ellen reálisabb az esély. És így szeretném kérni a dabasi szurkolók támogatását, hogy akár még a mainál is nagyobb létszámmal legyenek majd jelen a NEKA elleni találkozón október 21-én. Megérdemli a csapat, és azt gondolom, hogy a Covid időszak után egyre jobb a hangulat minden hazai mérkőzésen itt az Obo Arénában. Koller remekül visszafutás közben megmenti a helyzetet. De szabad dobást kap a Szeged, ami semmilyen szinten nem jó ítélet, mert ha Radivojevic-sel kapura dobás közben szabálytalankodtak, akkor az 7 méteres. Nem az első hibája a mai játékvezetői párosnak. Teljesen jogosan reklamál a szegedi kispad és Radivojevic. Tehát hogyha ezt a faltot nem engedték el, tehát Koller mentése nem érvényes, akkor nem szabad dobással jön a Szeged, hanem 7 méteres kellett volna, hogy lőjenek a vendégek. Nem az első furcsa ítélet a mai napon. Martins bent újra a pályán vendég oldalon, és ezúttal már az eredeti pozíciójában irányítóban. Ahogy említettem, már az első félidőben Bodó Richárd nem tagja a mai szegedi keretnek. Így Martins az első félidőben balátlövőt is játszott, de most irányítóban szerepelhet. És Rosta Miklós gyorsan gólt is szerez. Ezt a találatot viszont már Nagy Tibor kapta a dabasi kapuban. Tibi eddig egy szegedi büntetőre állt be, de innentől úgy néz ki, hogy a találkozó végét már ő fogja levédeni a dabasi védelem előtt. Fekete. Újra a hét alatt elleni játék. Bent van Garajszki második beállónak, Bognár Nándi mellett. Terebokhia. Koller. Fekete. Jó volt az elképzelés, pontatlan a kivitelezés. Martins. Radivojevic befut a jobb szélről. Szita. Garajszki beleblokkolja, és Bognár megy a kipattanóért, amit így végig tud vinni. Zicsere van, és egy lövőcsel után gól szerez Bognár Nándor. Gól szerez 14-es Bognár Nándor. Megvan ezzel a... De mégsem. De elveszik a találatot. És egy sárga lapot kap Tomori Győző. Én azt gondolom, hogy teljesen jogosan reklamál. Napos figyelmeztetés Tomori Győző. Nincs meg tehát akkor a 20. dabasi találat. Ezt valószínűleg valami lépést fújhattak, vagy kétszer indulás, de... Minden esetre Mikler a saját kapuja elől, a 7 méteres magasságából fog majd szabad dobást elvégezni. Marad akkor tehát a 7 gólos szegedi előny, 19-26 az állás, és egy kicsivel több mint 10 perc van még hátra ebből a mérkőzésből. Martins, Szita, jó a váltás. De közben Garajszki lemaradt Rostáról. Rosta Miklós. Harmadik gólja Rosta Miklósnak. Koller nem tud kifele elmenni. És közben 71-essel Utwagner Ákos is a pályán, a dabasiak jobb szélén.
Holler. Tarabokja. Fekete. Tarabokja. Beleüt Garciandi a lövésbe. Ezt a lövés pedig blokkolja Gaber. Navasi sarokdobás következhet. Bognár. Fekete. Koller. Fekete. És ez egy remek átlövés Fekete Bálintól. A második találata a mérkőzésen. És akkor most van meg a 20. Dabasi találat. Martins. Megy a kínai. Remekül érkezett rá Garciandia. Aki gyorsan le is fut, és tönnezzen érkezik be a helyére. Koller közben kifele cselez Rosta mellett. Koller az eddigi jó védekezése mellett most már gólt is szerez. 21-28. 8,5 perccel a találkozó vége előtt. Az előző gólszerző 41-es Garciandia volt. Szita. Martins. Szita. Egy jó passz Rostának. Gólszerző 45-ös Rosta Miklós. És megszórják magukat a szegediek. Elfáradt a végére a dabasi csapat. Holler. Lépési gyanús volt. De mehet tovább. És így pedig akkor jöhet újra a 7-6 elleni játék. Fekete lejut a labda Hutwagnerhez, és egy gyönyörű pörgetett lövés. Hutwagner Ákos is eredményes a mai találkozón, de mivel nem volt így, aki lepusson, gyorsan válaszolnak a szegediek Rosta révén. 45-ös Rosta Miklós. Rosta pedig ezzel már 5 találatnál jár, gyorsan ő lett a vendégek legeredményesebbje. És újoncot avad a dabasi csapat 18-assal, irányítóban bent a pályán Gáspár Kristóf a dabasiaknál. Nagy-nagy örömünk, hogy újabb fiatal tehetségünk az utánpótlásból felérkezve pályára léphet az első osztályban is. Közben Garajszki eredményes Koller passzából. Garajszki Gábor! Gáspár Kristóf két társával együtt az idei szezonban először tagja a dabasi felnőtt keretnek. Tóth Szabolcsról és Talabér Bertorról van egyébként még szó. Kristóf az első, aki lehetőséget kap mérkőzésen, és most pályára is léphet ezen a találkozón. Közben Garaszki állítja meg remekül Mártinst. Martins remek bejátszás Rostának, aki belülállva szedte össze a labdát, de Rosta Miklós ezen könnyedén tovább lépünk, és megvan ezzel a 31. szegedi gól. Gáspár ellépte sajnos Kristóf, pedig sietni kell vissza. Blonc kap Zicserben indítási lehetőséget, Nagy Tibi beleér, de nem tud hárítani. Nem kell kapkodni, nem kell rohanni, egy pár meggondolatlan megoldás. Ezzel pedig tovább nyílik az olló a két csapat között. Jelen pillanatban 9-el vezetnek a szegediek. És most már 5 perccel a vége előtt Juan Carlos Pásztor is lehetőséget ad a fiataloknak. Varga Mihály az, aki levette a melegítő felsőjét, és vélhetően a következő támadásban már beszáll a szegediekhez. Koller! Fekete, beblokkolja őt Rosta, Blonc pedig így az üres kapura lőhet. 1951-es Alexander Blonc. Kár ezekért a pontatlan támadás befejezésekért. Megint 40-45 percig. Nagyon szép játékot mutatott a dabasi csapat. A vége azért kicsit felemásra sikerül. Koller,
Gáspár, Fekete, ott van most az Itzer, ebből pedig eredményes Fekete Bálint, és hát akkor jegyezzük is meg, hogy a gólpassz Gáspár Kristóf adta. Radivojevic. Rosta már fent. Varga középen. Martins. Varga. Ott a lövőhelyzet, és gólt is szerez a Szegediek fiatalja, Varga Mihály. 34-es lőtte a 34. szegedi találatot. Van a pályán 29-essel Ludmán Marcel is szegedieknél. Ezen a versenybírő asztal tévesen állította meg az időt. A szegediek csak leadták a harmadik időkérés jelző táblájukat, amit mivel már az utolsó 5 percen belül vagyunk, egyébként sem kérhetnének ki. Ezt tévesztette meg a versenybírót. Koller, Gáspár, rossz passz, Mikler pedig így az üres kaput veheti célba, és ezúttal már gólt szerez Mikler Roland. Három perc van még hátra, a lényegi kérdések eldöntek. Most már csak abba bízhatunk, hogy esetleg Gáspár Kristóf góllövő listára is feliratkozik. Nem volt ez egy rossz löket. De ez a visszafutás közben Fekete megszerezte ezt a labdát. Fekete, Gáspár, Katona, és most megállnak a dabasiak. Koller nem tud lefordulni Gaberről. Dabasi szabad dobás következik. Bognár. Fekete. Koller középen. Fekete. Rossz irányba mozdult Gáspár. Megint üres a dabasi kapu. És Radivojevic nem találta el bedobásból. A dabasi kapu tetején pattant a labdája. 2 perc van még hátra a találkozóból. Koller. Jó a passz Feketének. Aki újabb gólt szerez. A negyedik gólja Fekete Bálinnak. 15-össel. Fehér Bálint. Ja, bocsánat. Fekete Bálint. Jó. Másfél perc van hátra. 10 gól a szegediek előnye. Varga. Martins. Varga. Tönézem. Jó a labda ki a bal szélre. Blonc. Elpörgeti Nagy Tibor feje felett. Koller, Gáspár, Karalszki nem tudja megszelídíteni egy kézzel a labdát, pedig megint üres a dabasi kapu. Egy új üres kapus gól, Varga Mihály második találata. Mihály. 15 másodperc van még hátra. És azt gondolom, hogy a Telekom Veszprém elleni hazai vereség ilyen
Közben Fekete még egy gólt szerez. A gólszerző 15-össel. Tehát a Veszprém elleni hazai találkozón is remek teljesítmény mutatott a csapat, és most a Szeged ellen sem lehet okunk a panaszra. Tisztességes helytállás volt. Értelemszerűen van ekkora különbség a két csapat között. Lement négy nagyon kemény mérkőzés a dabasi fiúk számára, de most már remélhetőleg következnek azok a találkozók, amiken pontokat várhatunk a fiúktól. Bízunk abban, hogy ez akár már jövő héten így lesz a Fehérvár Veszprém otthonában, és akkor hazai pályán pedig legközelebb, majd október 21-én a NEKA csapata ellen láthatjuk itt az Obo Arénában a dabasi fiúkat. Én megköszönöm önöknek ma estér és a megtisztelő figyelmet, a végeredménnyel búcsúzok. Dabas KC Pik Szeged, a férfi NB1-es kézilabda bajnokság negyedik fordulóján 26-37. Köszönöm a figyelmüket, a viszontlátásra, a viszonthallásra.